Mennyire vicces különben, hogy ezek a kis manókívjai kommunikálnak egymással. Szokott játszani másokkal? Hogy így te meg szoktad lesni? Múltkor, amikor érkeztünk, akkor hintázott valakivel, ami valami kisebb gyerekkel mentél. Én szóban hintáig vagy a indikókkal jellegű. Meg állítólag Gergő nem is srácok szokott játszani, de ezt csak írta nekünk a bölcsös négyet. Mert van ilyen üzenőfizet? Amikor volt valami ellenőrzés, hogy gyerek, és idősen kommunikálni kellett benne, hogy látszom, hogy ez egy üzenőfizet. Köszönöm. Természetesen nem vittük vissza időben. A tekintetében esetlegesen lehet, hogy